Amikor ránézel egy modern triplás játékra, akkor jó esetben, és most ez értsd úgy, ahogy akarod, tehát jó esetben, le vagy nyűgözve a látványtól, a komplexitástól, és wow, és hűha meg minden. De közben látod azt, hogy ezek a játékok gigantikusan nagyra sikerülnek. És bizony manapság a játékfejlesztők sokszor úgy vannak vele, hogy bepakolják a legnagyobb fájlokat, meg textúrákat, és aztán az optimalizálás mindegy. Ha nincs SSD-d, akkor bocsi, a Starfield egy várakozás szimulátor. Bezzeg régen a fejlesztők olyan őrült ötletekkel álltak elő, hogy sokszor még saját maguk sem tudták, hogy működnek a játékaik. Máig nem tudja senki, miért van egy kókuszépeg a TF2 fájljai között, de ha kitörlöd, nem indul a játék. És tudod, hogy a WoW világa tele van láthatatlan nyulakkal? A mai videóban az Unibet támogatásával ilyen és ehhez hasonló sztoriknak járok utána olyan játékokról, amiket látszólag a Szentlélek tartsak össze. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! De kezdjük is ezzel a kókuszos sztorival, mert részben ez ihlette ezt az egész videót, és az egyik legviccesebb is mindközül. Tehát néhány éve egy Reddit felhasználó, Do on the Guy posztolt a TF2 subredditre, hogy ezt a kókuszképet találta a TF2 forrásfájljai közt. A teljesen realisztikus kókuszfotó sehol sem szerepel a játékban, és senki sem tudja, miért van itt. Egy népszerű hozzátartozó idézet, hogy a fejlesztő kommentjét otthagyta, nem tudom, miért van itt ez a kókusz, de ha kitörlöd, nem indul a játék. Ez nem igaz. Ilyen komment nincs a játék forráskódjában, ez egy Reddit komment volt. Az viszont igaz, hogy bizonyos animációk és textúrák nem működnek jól, ha kitörlöd, más kommentelők állítása szerint. De hogy ténylegesen mit keres ez a kókuszkép a játék fájljai között, és miért van még mindig ott, azt tényleg nem tudni. Ha fölösleges lenne, valószínűleg nem lenne itt, szóval könnyen lehet, hogy arról van szó, ahogy azt a The Gamer találgatja, hogy valamikor a fejlesztés egy pontján ezt a kókuszt valami ideiglenes textúraként használták valamihez. Amikor elkészült az igazi textúra, felkerült az a fájl is, de a TF2 kódja annyira kibogozhatatlan spagetti, hogy nem lehet megtalálni minden említést, ami erre a kókuszra mutat. Ezért egyszerűbb inkább a fájlok között hagyni, mint kibogozni, hogy mit is kéne átírni, hogy ki lehessen törölni. August Browning, vagy ahogy talán ismerősebb, Riot August majdnem a kezdetek óta tagja a League of Legends-et fejlesztő stúdió csapatának, és champion designerként rengeteg klasszikus LoL hős szinte teljesen az ő keze alatt készült, mint például V, Jinx, Gnar, Echo, Jhin, Senna és még sokan. Azóta TikTokon rendszeresen szokott megosztani sztorikat a játék fejlesztésének korai időszakáról, amik baromi jól bemutatják, hogy még egy olyan e-sport cím is, mint a LoL, sokszor milyen bizarr eszközöket használ olyan hatások kivitelezésére, amire látszólag lehetne egyszerű megoldás, még sincs. A kedvenc ilyen sztorim Jinx gránátjáról szól. A gránát eredetileg még úgy működött volna, hogyha valahova eldobod, az a bokrokat is felgyújtotta volna a hatótávon belül, egyúttal nyilván sebezve az ott rejtőzködő csempeket. Ezzel csak az volt a probléma, hogy a játékban akkor még nem volt semmilyen mód arra, hogy a térkép egy adott pontjáról megmond, hogy ott van-e bokor vagy nincs. Amiről viszont lehetett könnyen infót szerezni, az az, hogy egy adott karakter épp a bokorban van-e vagy sem. Szóval az egyetlen logikus döntést hozta, az egész mapot beborította láthatatlan tímok seregével. Amikor egy gránát földet ért, megnézte a hatótávon belüli tímokról, hogy épp bokorban vannak-e vagy sem, és ha igen, akkor felgyújtotta őket. Ha egy tímó felgyulladt, azt is megnézte, hogy a következő tímok közül van-e valaki bokorban, ha igen, akkor oda is tovább terjedt a tűz. Nyilván az első kérdés, hogy nem terheli el túlságosan a rendszert az, hogy ennyi csemp kerül a játékba, még ha láthatatlanul is. És igen, nyilván ez volt az oka annak, hogy végül nem így került be a gránát a játékba, úgyhogy mára már nem található láthatatlan tímó háló az idézők szurdokában, de maga a sztori rámutat arra nagyon érdekes jelenségre, hogy sokszor a játékokban egyszerűbb láthatatlan random NPC-ket berakni, mint valami körülményesebb megoldást lekódolni, ami talán rosszabbul működik. A legékesebb példája ennek a World of Warcraft, ahol ha megpróbáljuk listázni a játékban található különböző nyulakat, akkor valami érdekeset vehetünk észre. A WoWhead nagy részt a forráskód alapján dolgozva tudja listázni a játékban található összes NPC-t, és több mint 1000 nyuszit sorol fel a játékból, köztük olyanokat, mint a híres szögletes zárójel PH Obviously 10 Placeholder Cutscene Bunny, vagy You'll Need a Griffon Kill Credit Bunny, vagy hogy is felejtetnénk el a híres VFX Bunnyt. Ahogy azt a Kotakunak elmesélte Nathaniel Chapman, a WoW vezető Encounter tervezője, az egész játékot szinte ilyen nyuszig hajtják meg a háttérből. A játék motorjában ugyanis a legegyszerűbb mindent spellként felfogni. Ha bármilyen effektet akarnak megmutatni, bármilyen spéci elemmel akarnak egy harcot felturbozni, a legegyszerűbb egy új spellt írni rá. Viszont minden spellhez kell valaki, aki azt megidézi, ehhez pedig kell egy láthatatlan NPC. A legjobb példának a Siege of Orgrimmar raidet hozza fel, ahol az egyik fegyver, amit használhatunk Siegecrafter Blackfuse ellen, egy lézervető. A lézer nem más, mint egy láthatatlan nyúl, akire rá van kötve egy lézer grafika, és időnként Firezone spellt nyom el. A játékban meg persze annyit látunk, hogy tényleg egy lézersugár követi a karakterünket, hiszen a nyuszi láthatatlan lett. És mondom, ha végignézzük a nyulak listáját WoW-heden, akkor látjuk, hogy elképesztő mennyiségben vannak használva ezek a nyulak. Bármerre jársz az adott világában, minden effekthez képzeld el nyugodtan egy nyulat, mert semmi sem az, aminek látszik.
és ha már dolgok, amik mások, mint aminek látszanak, akkor muszáj az egyik leglegendásabb esetet előhozni a hasonló sztorikból, a Fallout 3 vonatját. A Fallout 3 egyik DLC-ben, a Broken Steel-ben sikerül működésbe hoznunk az elnöki metrót. Ez gyakorlatilag az egyetlen működőképes jármű a játék világában, ha nem számítjuk a Fallout 2 Highway mennyét. Easy rider, Jim! Easy rider! Szóval érthető, hogy nem akartak egy teljesen új járműrendszert beprogramozni a játék kódjába, hanem inkább egy sokkal praktikusabb megoldást választottak. A vonat gyakorlatilag egy karpáncél. És igen, vannak képek is arról, hogy néz ki a motor szerkesztőjében, amikor egy karakter felveszi ezt a vonatot magára. Gyakorlatilag, amikor a vonatot kívülről látjuk a játékban mozogni, akkor a föld alatt egy NPC szalad ezzel a vonattal felszerelve, amikor pedig beszállunk és körülöttünk mozog a világ, akkor pedig mi vesszük fel ezt a kesztyűt, és ezt egy ilyen fejünk köré vetített képként látjuk, miközben a játék oda teleportál minket, ahova épp megyünk. És persze ezek, ha nem értünk a programozáshoz, sukni megoldásoknak tűnnek, de közben meg valahol pont ezek a zseniális megoldások, hiszen nem kellett egy teljesen új ágat hozzáírni a kódhoz, hanem a meglévőkből megpróbáltak kihozni valamit. Ha mögé nézel a játéknak, fura és bizarr, de játékos szemszögből meg működik. Mármint amikor működik. All of this just works. Rengeteg olyan bug van, amik annyira bizarrok, hogy nem is próbálja senki megoldani őket, mert igazából reménykednek abban, hogy el lehet fedni valamivel. Az egyik ilyen, hogy 2039 után a Diablo 1 nem tud új térképeket generálni. Mi? Na jó, kezdjük az elejéről, mert ugye már hogy néz ki a Diablo 1, azok számára, akik soha nem játszottak vele. Legelőször egy kis városkával, vagy faluval, Tristrammal találkozol, ahol a templomban találsz egy utat lefelé. Innentől kezdve az egész játék ebben a föld alatti kazamatában található, 16 különböző szinten, minden szinten meg kell keresned a lefele vezető lépcsőt, és végül eljutni a legmélyére, ugye konkrétan a pokolba. De minden szint teljesen random generált folyosókból és szobákból áll, szóval gyakorlatilag nincs két ugyanolyan végigjátszás. Sokáig ment a találgatás, hogy pontosan hogy is generálódnak a szintek. Azt már a Minecraft seedekkel kapcsolatban elmeséltem, hogy a számítógépek valójában képtelenek random számokat generálni. Az egyetlen, amit meg tudnak tenni, az nagyon komplex számsorokat kapni, amiből mindenféle műveletekkel előállítanak egy variánst. Ha ezt a komplex számsort ismerjük, akkor minden alkalommal ugyanazt fogja generálni. Ment sok teória, hogy honnan szerzi vajon a seedet a Diablo 1. Volt egy népszerű hoax a fórumokon, ami szerint a játék indítás és a kazamatában vezető lejárat között megtett pontos koordináta útvonal alapján generálja a szinteket a játék. Volt is egy nevetséges instrukció, hogy hogyan rohangálj Tristramban, mielőtt lemész, és az ígéret szerint így olyan pályát kapsz, ahol az összes lépcső és feljárat egymás mellett van, így szép, kényelmes, egyenes úton lesétálhatsz a pokolba. Nos, ezt többen kipróbálták, és nem igaz. Az igazság az, hogy a játék azt veszi alapul, mikor indítottad el az új karakteredet, kiolvassa a gépedből a pontos másodpercet, és az alapján generál térképet. Azt is megfigyelték, hogy nyilván az óra átállításával lehet mindig pontosan ugyanazt a térképet is megkapni, ha ügyesen kattint az ember. És az is feltűnt, hogy 1970 előtt és 2039 után képtelen térképeket generálni a játék, és hibába ütközik. Szerencsére még senkiről nem tudunk, aki ténylegesen 2039-ben a Diablo 1-el szeretett volna játszani, de ez az idő is el fog jönni. Reméljük addigra a fejlesztők összekapják magukat, és lesz valami megoldás erre. És egy másik megmagyarázhatatlan bug, ami azóta is álmatlan éjszakákat okoz, az a Hitman halálos fala Skyrim szigetén. A Hitman 3 augusztusi patchnótjai között bukkant fel egy vicces sztori a fejlesztőktől. Az Isle of Scale küldetésen ugyanis találtak egy falat, ami valamilyen megmagyarázhatatlan okokból megöli az NPC-ket, akik hozzáérnek. A legjobb tippjük az, hogy valahogy a fal pont egy kicsit kívül esik a játszható térből, ezért az NPC-k, amikor hozzáérnek, kikerülnek az igazi játéktérből, a motor pedig ezért megöli őket. Egyfolytában azzal találkoztak a tesztelés során, hogy az NPC-k itt összeesnek. Próbálták sokféleképpen orvosolni a bugot, de végül valami olyasmi megoldást találtak, ami talán legközelebb a szőnyeg alá söpréshez áll. Leraktak pár dobozt a fal elé. Igen, így már egy NPC sem fér hozzá a falhoz, a játék nem dől össze, a játékos nem hal meg, ha hozzáér, úgyhogy igazából miért is kéne ennél több? Az egész olyanná vált, mint valami mitikus szörny, akit legyőzni nem lehet, de ha szimplán nem megy oda senki hozzá, akkor túlélik. De közben te tudod, hogy ott napul. És amúgy hány ilyen megoldás lehetnénk a játékokban, amiről nem tudunk, mert a fejlesztők nem buktatják le magukat egy ilyen patch note-on keresztül. Lehet vitatkozni arról, hogy a controller aim assist mennyire számít csalásnak vagy sem, de tagadhatatlan, hogyha a kontrollerrel akarsz bármilyen lövöldözős játékot játszani, valami minimális aim assistra szükség van, hiszen enélkül nem lehet olyan pontosan lőni, mint egy egérrel. Ezért ha valami bizarr bug beugrik, ami elveszi az aim assistot, az eléggé csökkentheti egy lövölde élvezeti értékét a konzolosok számára. És talán az egyik legbizarrabb ilyen spagetti kódos bug a Fortnite-ban bukkant fel, amikor is bizonyos fura helyzetekben a játék kikapcsolta az aim assistot. Ha a ház, amiben voltál, tartalmazott fürdőszobát, és a fürdőszobában volt egy tükör, akkor nem működött az aim assist. Látszólag a dolgoknak semmi közük nincs egymáshoz, de ez eléggé nagy helyeket használhatatlanná tett a konzolosok számára annó. Ráadásul nem csak az aim assistot befolyásolta a bug, hanem a lootot is. Ha a tükrök 2x2x2-es közelében voltál, a loot ezen a területen kívülre teleportált, ami azt jelenthette bizonyos helyzetekben, hogy egy házon belül lootolva a házon kívülre esett a loot. Ez viszont az aim assist-tel ellentétben mindenfajta játékosnak elég nagy hátrány. Hogy pontosan mi okozhatta a bugot, az nem derült ki. Egy hozzáértő Reddit kommentelő szerint ismét a
láthatatlan tárgyakkal próbáltak megoldani egy küldetést, és ez okozta a hibát. Volt ekkoriban ugyanis egy quest, ami azt kérte a játékostól, hogy nézzen bele egy tükörbe. Ha a játék folyamatosan csekkolta volna, hogy a játékos épp tükörben nézze vagy sem, az nyilván megterhelte volna a rendszert. Úgyhogy vélhetőleg hozzáadtak egy 2x2x2-es láthatatlan tárgyat magukhoz a tükrök köré, és csak akkor csekkolta a tükörbenézést, ha egy ilyen láthatatlan tárgy belsejében voltál. És míg azt jól beállították, hogy a játékos átmehessen rajta, lehetséges, hogy a loottal már nem működött így, az aim assist meg úgy viselkedett, mint egy bokorban, ahol ugye nincs aim assist. Szóval feltételezhetjük azt, hogy egy óriási láthatatlan bokrot raktak a tükrök köré a questhez való segítségként, ami jó ötlet volt, csak hát nem implementálták jól. Ha a Half-Life 1 közben megfigyeljük az NPC-ket, valami furcsa dolgot vehetünk észre. Várjunk csak! Miért mozgott Barney szája, miközben a gombokat nyomogatta? Többeknek feltűnt ez a részlet a Half-Life 1-ből, nyilván nem csak itt, hanem minden alkalommal, amikor az NPC-k valahogy interaktáltak a világgal. És bizony a magyarázat megint csak az, hogy a fejlesztők egy elegáns megoldással rejtettek el valamit, ami máshogy nehezebb lett volna megvalósítani. A Half-Life 1 motorjában ugyanis nem igazán volt lehetőség arra, hogy más karakterek mozgásához igazítva hallatszódjanak hangeffektek a világban. Így ha például egy karakter egy számítógépet nyomkodott, aminek pittyegnie kell, akkor azt a hangot is az NPC karaktere játszotta le. Tényleg elegáns megoldás, ami nem is tűnne fel, és garantálja, hogy a mozgással egy időben lehet hallani a hangot. Csak hogy a motornak az is egy automatikus része volt, hogy a szájmozgást a hanghoz automatizálja. Tehát, ha az adott NPC beszél, akkor a szája automatikusan a hang hatására mozog, hogy ne kelljen egyesével leanimálni a beszédet. És bizony, a motor nem tud különbséget tenni a pittyegés és a beszéd között. Szóval, ha az NPC-ből jön a hang, a pittyegést is leköveti a szájával. Elsőre valószínűleg fel sem tűnik egy végigjátszás közben, de ha egyszer már ismered ezt a tényt, nem tudod nem észrevenni a játékban. SheSense csatornáján van egy zseniális sorozat, amiből nagyon sok ilyen színfalak mögötti titkot megtudhatunk, a Boundary Break. Ebben mindenféle no-clip cheatekkel, meg dev mód eszközökkel a híres játékok mapjaira távolról néz rá, észrevéve azokat a kis elrejtett hazugságokat, amiken a koherens világ illúzióját adják a játékok. Az egyik kedvenc ilyen részlet a Fallout New Vegasból származik. Ha már végigjátszottátok a játékot, biztos emlékeztek arra a diavetítésre a játék végén, ahol a narrátor végig sorolja a különböző tetteidnek milyen következményei voltak a pusztában. Na most, a Gamereal motorban nem igazán volt könnyű módszer arra, hogy bejátszásokat mutassa a játékosnak, azt viszont se perc alatt le lehetett programozni, hogy a karakteredet beteleportálják egy szobába, lezárják a kamera mozgatásának lehetőségét, és az előtte lévő falra kivetítsék a képeket, amik ebben a véget diavetítésben vannak. De bizonyos trükkökkel körbe mozoghatsz ebben a szobában, aminek valamiért a többi falát is ugye, hogy megcsinálták, de mi a legjobb, hogy a vetítővászon mögött ott adod az NPC-t, aki beszél. Mert igen, ha narráció van, ahhoz kell egy NPC is, aki felolvassa, meg gondolom tárolja az infókat, hogy miket csináltál a játékban, és ennek megfelelően mondja a szöveget. És ha megpróbáljuk meglopni ezt az NPC-t, a nevét is láthatjuk. Ron the Narrator, egyértelműen utalva Ron Perlmanre, aki a narrációt felolvassa. Zseniális, hogy csak úgy tudták megoldani a vége főcímet, hogy konkrétan egy moziszobába állítanak be, és még egy felolvasó NPC-t is odadugnak, hogy elmondja a szövegét. És persze, hogy hagyhatnám le a Silent Hill-t a listáról, ha egyszer megemlíthetem. És igen, ezt a sztorit már röviden bemutattam korábban, de akkor eleve kicsit helytelenül fogalmaztam, mert bugként beszéltem róla, ami nem igaz, de a lényeg, hogy sokkal jobban ideillik. Egy elegáns programozói megoldás, ami eredetileg egy hiányosság vagy hiba elfedésére lett kitalálva, aztán végül szerves része lett az egész sorozatnak. Nos, ha megemlíted a Silent Hill-t, a legjellegzetesebb látványeleme a játéknak mindenképpen a köd, ami a városkát beborítja. Tagadhatatlan, hogy ez az átláthatatlan szürke fal az, ami feljebb kapcsolja a félelmetességet, és ugyanakkor titokzatosságot is ad az egész városkának. Pedig az egész eredetileg csak azért lett ennyire ködös, mert különben nem bírta volna el a PlayStation. Eredetileg pusztán arról volt szó, hogy a Silent Hill világa túl komplex volt a PlayStation memóriája számára. Ahogy haladtál előre, és be kellett tölteni a pálya azon részeit, amerre haladsz, túl keveset tudott egyszerre a memóriában tartani a gép, ezért feltűnően bevillantak a pálya elemei, és eltűntek mögötted. Nyilván, hogyha ezt látod, akkor nagyon kizökkent a hangulatból, úgyhogy a fejlesztők ezért találták ki ezt a távolsági ködöt. A köd elrejti azt a részét a képernyőnek, ahol betöltődnek és kikerülnek a pályaelemek, így bármerre mész, egy egységes városképét látod. És nyilván észrevették, hogy ez a sűrű köd, ami alig enged messzebb látni, még félelmetesebbé teszi az egész játékot, innentől kezdve pedig hiába nem volt már rá szükség a későbbi címekhez, ez a köd örökre összefonódott a játékkal. Melyik fura programozói megoldás lepett meg titeket a legjobban? Esetleg ismertétek már ezeket a sztorikat? Beszélgessük róla a kommentekben vagy a Discord szerverünkön, amihez már csak azért is érdemes csatlakozni, mert így biztosan nem maradtok le se a videókról, se a streamekről, amikor épp élőben vagyok. Mint mindig most is sokat segít, ha lájkoltok, kommenteltek, követtek mindenféle közösségi médián, mindenhez ott a link a leírásban, várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.